Dominált még gyorsan. Ketten hárman. Jó, gyerünk befele. Jó, 2 amóperkel születtetek, meg gratulálok. Nem igaz, hogy nem tudunk odafigyelni. Na mindegy. Te azt mondtad neki, hogy menjen el. Nem tudtam, hogy átjön volna. Mindegy. Hova fúzott szét? Mert nem húzott. Vagy szét húzzad. Hát húzzad, mert már benn vagyunk. Le is lőttek. Jobb oldalon kerül Warmonger. Jó, mert zárj vissza. Szüles vissza a célre. Oké. Két azért húzzuk már be. Na. Fél, meg le. C-nél mi van? Warmongerre. Az igen. Na, jön. Kiflibe bement? Vagy hova? Megyek. Nem, még ott van a... Jó. Nem baj, tarts fel egyelőre. Lövöm a HS-eket, lövöm. Bemegyek húzóba. Én is benn vagyok. Figyeljük, hogy ne szülessen be ide. Nem a kicsit. Konyhában van egy ember. Húzzuk el, jó? Nem menjetek be? Hátatokba figyelj azzal, hogy hátba lőjenek minket mégis. Szép volt Kaide, nagyon jó. Jó, tehát elindulhatsz a szélen, ott van veled szembe látom. Kiszpomba van egy, hallom. Jó, tartsuk ezt így, csak így tartsuk. Megnézem a kiszpontot, megnézed túlról? Konyha került. A 6. Nem húzom szülessére Figyeljetek, Kaide, lehet, addig hogy nehogy megházol. meghagy túlról. Kifliből mehet hátba Warmonger. Jó, nézem, aki nézek mögénk. Nem néz. Oda ment C-re. C villog. Intézzetek el C-t? Aha, jó. Megy be, izé C kapunk. Mögöttünk. Belőtt. Kifli. Ott van a hullámnál. Életet láttam. Hol? Ugye, vagy nem tudom ki van itt C. Figyeled azzal. Szép. Bejött kifli. Kell menni. Hátba lőnek, hátba lőnek, bazd meg a kiflibe. Hol vagy? Húzzad? Honnan Meghaltam? lőttek be? Az meg már izében van Kifli, konyhában. mondtam, a különböző. Halak vagyok nagyon? Ne ugrálj. Nagyon picit. Mert rá kéne azt menni, ezt spannolgatnak. Essen Előbb. meghal. Engem is. Jó életben maradok. Maradj meg ahol. Még nem jönnek, hát hozzak egy kis semegét nekik. Az? Hát nem tudom, hozzak. Jaj, de vagy még, ugye? Jövök. Ja. Ennek. Jó, megyek előre. Dobunk neki egy granyót. Ó, Várj, és kinézek én Dobjál magammal. Ne menj annyira előre így bazd. Ki spamba esett? az meg. Belegyarogoltam. El se találtak. Konterem. Nem lehet, így megint leragadtunk oldalt, próbáljátok egy kicsit kerülni ára, és zavarjátok meg őket, mert így csak beszakadunk. Halljátok? Jó, várjál. El megkerül a pics. Kerüljetek, csak siessetek, mert széthúzzák, menjetek. Valaki ugorjon át? Ugorjon ki, és akkor... Ne hajj meg ilyenkor a kifliben, arra vigyázzál. Van egy húzzál, nem volt. Széle. Itt van jobbra van. De... Bassz meg. Pamaszki, bocs. Itt vagy Nix? Ja. Van két Van fiam, a mögött, jó következő van. körös Nem csere. bírent, azt hittem ő dobta. Ő mögött sarokház előtt. Hogyha nagyon kellek, akkor beugrok. C kapu fele figyeljetek, mert mindenki a izére néz.
Egy irányba néztek gyerekek, mindenki arra néz, hátralőnek mindenki. Már itt van benn. Úristen. Tényleg. Nézzem, hogy hol lehet. Persze. Ha megvan. Kerítés meg. Meg volt fenn? Nem volt meg. Gránátot De dobja. mit keresik meg? Ha megvan. Illa, ez nevetséges az a játékban. Az... A túró tudod, hogy meg mindegy. Ott haltam meg és ott hagytam fazba. Nem fogok elmenni az útra, most ne haragudj. Mindjárt ott van szemben, mit szaladgálsz? Itt van szemben, nem lehet, ott van szemben. Meg hogy Tényleg. láttam volna? Be van spottolva. Mindenhol van, körül vagyunk olyan. Ott vannak benne, ott az oszloptörvénő benne. Kettő, még egy van. Előttek. Én eset 2. Jó, C tiszta. Aha, mert... Jönnek le B-ről, nagy kapum. T-kapura figyelj kell, de. Én megyek jobb oldalon. Honnan lőttek le? Hát Lépcső mondjad, esett. bazd meg. Letudott eset. Rony mögött, dobom Ott van a neki. zsák mögött. Hátam dobom. És Ó, bazd meg, de szép volt. megelőztek gránáttal. Aha. Jön már. Valaki spannoljon rám, aki meghalt. Most itt vagyok. Jövök süti. De hogy lő átba? Hát még süti, ez volt. Már meghaltam. Ó, bazd meg már, hány gránátjuk van. És átmond. Fasz. Mikor egy gyerekek kezébe gránátot. De hogy lő be onnan? Hol van? Ott van a azért... Az a, hogy hívják meg, a törmelik, vagy Isten az. Megint belőtt. Megint. Fels. Dobjon meg pekket. Úgy találom el. Dobtam. Átlőhető egyáltalán az a szalott? Hát ezzel. Jó, hites. Nem Az megyek egyesben van még. Nem menj. Maradj. Jó, megyek. Hoppá, hát ezt oldalt próbáld megoldani. A sajvolat, Ez a a baj, hogy ennek kéne ketten, igazság. Itt te hol vagy? Dobjál gránátod, van itt se gránátod? De. Akkor dobjad. Ez céllövő, de bazd meg. Vaj, melyek én nem csávat. Dob ki a izét. Annyira. Ez az ugyanást találom. Jó erősítést. De nem megy. Csak most ne már. jöjjön neki célra. Ott van a fal mögött, vagy a izé még ott? Ezért robbants ki a falat. A fal elé dobjad, fal elé. Eset mehetünk. Ahol kerülök nagyot. Okés. Célra Menjünk figyeltek. kb. Hátba köztes. lőttek titeket? Vagy mi van? Tanárról jönnek le. Hát meg fognak fogni minket itt, már itt lesznek a kocsin, ott van. Ott van már. Menjél tovább. Már belőttek. B-t húzom. Húzzál, húzzál. Nem tudok jobban. Jön már ide. De Wolf, ilyenkor gyere! Honnan rá nem tudom. Jövök sütire. Á, bazd meg. De B-t hogy hozzuk, hogyha izé ott van a kettesben egyébként? Nem értettem igaz. Egy lehet bement Úristen. a kukásba. Átba lő. Nem spannolhatsz itt, hogy a pan. Ott vagytok, jó olyan vagytok, menjetek be. Hárman vagytok, én megyek célra, segít megfogni. Hát igen, ott van. Próbáltok, menjetek beljebb, óvatos. Kempeljetek be. Keményen. Adja ki, majd kipucoljanak titeket. Lőhetnek. Keményen.
Lőttek be. Egy halt. B-nél is. B-ről jön le arra. Süti, te hol vagy? Piflibe? Banánba? Na basz meg, de ez hogy jobb oldalon haltam barna. De hol? Hogy bent a boltba vagy hol. Ja. Lehet, hogy megy hátra ki. Hídon van. Jó, megvan. Hídon, Hosszú metom. Gyere be. Fölmegyek a hídra. Mit csinálsz ott, Süti? Menjél Hídon befele. egy, hídon egy. Hát ott mit? Ott ne áldogálj, menjünk befele. Hullámnál, most megy a hullám felé. Késő vettem én ezt. Figyelek, vagy lövök, várjál? Most gyere be, most gyere be, most figyelj, nem figyelnek. Menj be a hátukba. Kettes, egyes, kettes zászló. Hidas, látta valaki merre volt? Egyen hátrébb is van egy szerintem itt. Nem volt. láttuk. Valami még átfelügyelem. Én nem... Jó. Itt jön. X-eltünk. Meghaltam, de egyet meg is öltem. Vigyázz, ott van a jobb sarok. Esett. 2. Menj a nagyspanra? Nagyspanba menjél, figyeld. Most nem tudnak Nincs ebben spannolni. valaki? Fölmegyek a hídra. De, itt hallok trapokat. Jó, megyek be én is. Kettő van. Nyugi. Egy él. Most már több van. Az meg. Volt szó, hogyha jön valaki, hogy Hihetetlen. segíteni. Bemegyek B-re. Ott vannak, hogy hárman, figyelj. Láttam, hát nem egyiket se tudtam lenni. Tényleg mennek el. Van védelmük És? volt. Véde születtek én is, vagy illetve Sütire. Á, ne. Sütire nem? Most tudják, hogy itt vagyunk. Basszus. Ez a Warmonger az... Itt nem tudod megölni, ne volj rá, ne előjön. Kicsibe vagyok, gyerekek, kicsibe vagyok. Nézem a kicsit. Meg, Mögötted a kicsibe. maradj. Itt van, bassza meg az Isten. Kicsibe Két hozzuk. kettő van. Ára menjetek vissza. Szép volt. Megyek hátulról be. Maradtam. Ára támadjuk. B-t nézi. Tény meg lesz? Én megvan. B is Itt jövök. megint húzzá. Megint. Akkor megyek, segítek. Vigyázz, Kai, de onnan mennek. Menj vissza, Süti. Ott van. Honnan? Nem áll. Kettő. Ott vannak a háznál. Hát gyerek, meg kell tanulni a neveket, M-com. M-com oszlopot kellett volna, most kilőttek onnan a gecibe. Szép bukó. C-bokon. Már lőnek be középre. 2 van most. Kill, átdobom magadat. Nem van, dobok gránátot. Most menjetek rá. Gránát nem van. Jönnek fűszerből ketten rátok, vigyázzatok. Még egy van. 2, M-kom 2. Á, meg vannak Megvan, hogy az megvan. építkezés körül is. Ők kéne folyosón. B-vel mi van, Cumi? Jövök, Rácsi. Mindenki oda született? B-re senki? Jövök. B-re. Mondjátok, hogy hova születtek, mert akkor én is. Hátba lőnek C-nél, vigyázzatok, ott van a M-kom ház mögött van. Meghalt. User in your channel timed out. Van még 2. Van még kettő, gyere. M-kom ház mellett. B-nél a kiszpan 2. Nem Instant. tudtam megölni. Hites. Jó, maradj életbe B-nél. Hát, Istenem, Warmonger. Ott van a Hentes. Igen, hentes. Belőtt. Hát az hogy lehet? Egyes Mindegy. öttentes. X-eltünk B-n, X-eltünk B-n. A B-bokon. CM-ben. A révet is onnan néz lelőni, bazzag, mint egy sem. Fogad el? És kiflibe menjetek be fele meg? Vagy miért banánba? Figyelek én is, balra nézek fejbe. Kiszpann előtti kő mögött. Balra egy figyelek. Panther, egy másik meghalt, egy van csak B.
Ugye bedobtam gránátot. Én dobtam. Átbalőnek, szerintem. Nem, én lövöm. Az is le tudom. Igen, jobb oldalon. Hozzá majd. Kilőttem a hülyét a egy Jobb oldalon kicsinél. megy Warmonger. Nagyszmarra figyeljetek. Nézem Nagyszmarra. nagyot. Arra visszamegyek. Megvan a nagy, vagy B. Kicsi jó. Hátba lőhetnek? Nem vannak, kiflibe jönnek. Ott van a törmelék. Kifli, izébe jönnek, fűszeres 2. 4%-a maradt egyiknek. Ilyen fűszeresbe ugrik ki kő mögé. Kajde, maradj életben? Tudsz egy picit? Egy. Itt vagyok. Jó. Belőttek. Most magnummal vagyok most. Az meg beton megölt, pont tölt, ezért dobtam medkitet. Nézd már nem! Mi a geci? Elfordultam már, bazd meg, nem lőttem rá. Kellett volna halnia. Vigyázzatok B. Nem bírtam fölhúzni. Fűszerest figyelem. Bebeszülettem. Itt a fűszeres. És Bel, hogyan? Fejbe dobtam magnummal. Köszönöm szépen. Még egy hit. Rájön én volt, fejbe fogok írni. Dugd ki a fejt. Hallod, ez úgy rohangál, Gec, mint ha tudná, hogy izé nem fog meghalni, esküszöm neked. Hozzák nincs senki. Jó, tartsad a jobb oldalt. Ára meg tudtam kerülni, gyerekek, megtépem át egy kicsit és tartom, amíg tudom. Jaj. Kis kiflibe jön be egy. Rossz lessel minden marad, ha tudsz. Hát, igyekszem. Rátszülessek? Az meg. C, jobb oldalon. Tartsátok. Soroképület. 2 van akkor, mert Ánál vagyok. látom, hogy Á, megvan. Hát bemegyek hátulról. Menjél. Egy eset. Megyek a konyhára. Szerintem egy bement kiflibe. Szélről. Hát ez hihetetlen. Nézzem. B-nél hol van az a sérül gyerek? Ja, laza, várjál, jövök rád. Hát 2, kifogtam, 1. jó van. Nem menj már ki. Két golyóval neki mentem B-nek. Ott van szembe. Na jó, csak a Bocsánat. doboztól kurva nem láttam. Itt van benn, hites, kaphatém azt. Gyere rá. Itt van a kő mögöttem. Ott van, baszki, hát. Jó, hát ugrottam. Jó, oké. Hát basz meg, most csak töltöttem. Megbasztak Nem menj, mert kurva. húzzál fel, nem menj ki, miért mentél oda? Azt, fejezd meg. Basz meg. Gyerekek, hát ott fekszem. De előbb húzzatok fel, ne átugráljatok rajtam. Jó, hát túró, ezt hagyjuk. Gyere. Maradj, húzzuk be! Vigyázz onnan, Kaidi. Húzzuk be. Több volt. Megvannak. Húzzuk be. Jó, behúzzuk, csak jövök Nagyszmarra. Jó, Jó, menjetek tartsatok. ki. Menjetek ki, Lazarus, Kaida, menjetek ki fele. Szép Kaide. Meg volt. Ja. Történt veled Kaide? Gránátot dobjatok. Na ide. Jó van. Az Most meg. nézem, Füst ennyi Balra volt a kell, izé. balra kellene Aha. kijönni. Konténer mögött a busz között a metó. Nem kapja, gyertek rám. Süti, jövök rá. Ne, csak én megyek sütire. B-re. De B-re menjetek. Konyhában van. Itt vagyok süti. Konyha. Oké. Jó, megvan. Maradj, mindegy. Megyek Maradj, előre. HP shot. Az hasa vagy térde, hol van ez? Hol belőtt, itt van konténer mögött, figyelj süti. Most felugrott. Valahova. Várjál, Köszönöm, nem Kaide. mentem csak az egyiket, akit élesztett. Hol van? Á, ott van a spawn helyen. Hát ott
Azt nem hiszem el, az meg metót. Nem hal meg. 50%. Kibe van egy. Annál buktuk. Vagy vagyunk még annál? Megyek oda. Jönnek be majd. Persze, fiam. Figyelj, Wolf, figyelj, jönnek be majd szemből. Maradj ott. Figyeld a sor. A faszom. Kicsibe vannak ketten. Megvan. Csak akkor lőj, hogyha már lelőttek. Ott van kispamba. Jó, gyere, jöhetsz tovább, Wolf. Gyere tovább. Az meg belőttek ki hoteltól, 2 hotel. Meghalt. 2 hotel. É. Jobbra egy kerül. Látom átadni. Té is van Én is még. Gájde. Jövök Lazarád. Hotel Ott lesz 2. Meto a Headgridge-be egyébként. Ott van mindjárt, ó, van. Az van. Meg lelőtted? Meto jobb oldalt van, vigyázzál. Meto belőtt mind a Meto, szart. az Isten bassza meg megy. Kicsiről megy Meto. Kis fűszeres. Valahol. Figyelj a kicsiről Metóra. Itt van Na egy. meghalt. Segítsek C-re? Meg lesz? Meghalt. Úgy C-re megértem. születek. Csak fedezzél, ne gyere utána mész nélkül. Hárman jönnek a fűszeres. Egy megkerül Highway-ről, ha jól láttam. Metót bazd meg nem lehet lelőni, bazd meg. Ilyen nincs. Elbasztam. Menjetek egyből kiára a kerülők, menjetek kiára egyből. Mindegy, süti most, mert azt intézdeli meg. Menjetek ki, aki kerülőbe jött, az is menjen erre. Fűszeresbe egy. Hátulról belőnek C felől a kifliből. Valószínűleg. Laggol vagy, mit csinálunk? D-bukó? D-re szülessek, vagy... De Metó. Fussunk meg. Nézd meg, én is belelőttem. Nem lehet belőni Metót. Nem lehet belőni a Metót. Én is ezt mondom. Nem írok be, bazd meg. Persze. Ugye? Süti, maradjál. Életetek. Hol vagy? Itt vagyok, ABS-tek. Jönnek be, jön. Célra spammol. Jó, csoda megvan. Kerülöm őket, engedj! C-n bukó. Á, meghaltam. Ott van konyhában, vagy fűszeresben. C megvan. Ott vagy még Nix, ugye? Wat? Jó, csak készüljél, jössz be. Helyet majd. Ott van egy, ott van egy. De neked maradnod kell, nincs helyetted senki. Én is megyek. Jó, akkor még kell egy ember, bazd meg. Persze. Bugos szar. Undormány. Maradjál, de Jó túró. életek rád. Hát nehéz lesz. Meghalt Metó ez az. Van még egy. Belőttek, van, igen, hátul. Engem is belőtt. Jó, Engem ott belőtt. van. Maradj meg, maradj ott. Balra megy Ketten ki, balra jönnek megy ránk. föl, balra megy föl. Putrád, busz felett. Putrá buszra. Nem baj. Nem bakker, hanem vannak itt. Ja, belőtted. Meg Itt sok jön ki. alma. Fén. Építkezés. Mentek be húzóba egyből. Húzóba. Húzóba. Itt van egy basztok. Jó rendet észre. Húzóba. Ne nézz ki. Ne nézz ki. Dobj egy medpacket. Minél több tiketet húzzunk Ne fel nézz róluk. ki. Ne nézz ki. Meghaltam. Bejönnek, figyelj, majd bejönnek.
Dobjál már pekket. Jó, akkor gyere Nix.